A junior mén és kanca champion testvére. Ez a úgy a család nem csak az embereknél, hanem a lovaknál is fontos, és hogy a gyerekszoba jó volt, bábolnál azt már hallhattuk, és hogy a lovak pedigréje, arra pedig most van szépen Ságia 7-1, Naif al-Hajari lova. Ságia 7-1, 2009-ben született, elért a Ságia törzs egyik ígéretes képviselője. Aztán a máltai lovas Denis Zamit lova, Szikladi Faktadi 8-2, Pály Korintia. 2009-ben született Szikladi Faktadi 8-2, Pály Korintia. 2006-ban Aachenben, ugye mondtam, Hungáreць megnyerte a világbajnokságot, ez a ló Hungáreць féltestvére. Csehország, Hanka Krutova lova pedig Kemir 6-2, ez is 2009-ben született, kanca, a távolnai Kemir törzs egy nagyon értékes és reményteljes kancája, hiszen a Kemir jelentése maga az, hogy remény. Felvezető Vaskó Tamás, Ságia 6-1-et, Nergő Alexandra vezeti fel, Ságia 7-1-et, Mátyás, Szikladi Faktadi 8-2, Pály Korintiát. Ezt a... Nem.